a Budapest Park írta nekünk 4 héttel ezelőtt. Sziasztok, jó hír! Megkaptam a választ Horváth Tamás menedzserétől, és részükről rendben, hogyha meglátogatjátok Tamást. A Berkszínt! 7-kor, tehát van még idő, kis sminkigazítás, meg ilyesmi. A Mozduljunk Ki Egyesület 2016 óta kísér mozgássérülteket koncertekre és fesztiválokra. 2019. május 25-én a Marcibányi térről indultak a Budapest Parkba Horváth Tamás koncertjére. A koncert előtt a kerekesszékes lányokat sminkelték és megcsinálták a hajukat. A parknál tudták meg, hogy nem csak a koncertet nézik meg, hanem találkozhatnak Horváttal. Nagy az öröm? Igen, nagyon vártam már a Horváth Tamás koncertjét. De azt tudtad, hogy találkozni fogsz vele? Nem, és nagyon izgultam. Tehát ezt most tudtad meg, amikor a Dori elolvasta az e-mailt, hogy fogsz vele találkozni. Igen, nagyon nagy élmény. Egyszerűen imádom őt, és még ilyen közel nem voltam hozzá. Akkor most egy ideig nem fogod megmosni az arcodat, hogy kaptál tőle 2 puszit? Hát még az is lehet. A Mozduljunk Ki Egyesülettel 3. szezon óta dolgozunk együtt. A park sok mindent mond magáról, de például azt is mondjuk, hogy elfogadás, meg azt is mondjuk, hogy támogatás. És ez a 2 szó számunkra, vagy 2 olyan érték, amit minden szempontból szeretnénk megélni, és többek között ezek miatt történik az, hogy mondjuk együtt dolgozunk a Mozduljunk Kivel is. Itt a Budapest Parknak nem kellett átalakítani semmit, mert alapvetően egy akadálymentes térről van szó. Már amúgy is volt akadálymentes mosdójuk. Tehát a további lépéseket foglaltuk össze nekik, hogy mivel lehetne még segíteni a mozgássérült vendégeket, illetve az egyesületünk működését segítik. A parkban az a rendszer, és nem kell igazából semmilyen különösebb igazolás ehhez, hogyha párba jönnek, hogy így mondjam, hogy a segítő megvásárolja ilyet, az, aki pedig fogyatékkal él, vagy kerekesszékkel érkezik, neki nem kell. Tehát tulajdonképpen egy-egyen jönnek be ketten. Leginkább az akadálymentesítés, ami kérdés nálunk, nem mondom úgy, hogy probléma, mert inkább azt mondom, hogy megoldandó feladat, és ebben az Egyesület segítségével sikerült például 2 olyan helyet kialakítanunk a Dombon, amiről azt gondoljuk, hogy ott biztonságosan tartózkodhatnak a kerekesszékesek. Kijelölt kerekesszékes hely elé tettek korlátokat, ami azért nagyon fontos, mert van olyan mozgássérült fiatal, vagy idősebb, vagy bárki, aki amúgy föl tudna állni egy koncerten, de csak segítséggel. És ez tök jó, hogy ezt meghallgatták, ezt a javaslatot, és megépítették idejére a korlátot. Egyébként nem mindig szeretnek ott lenni, mert ők ugyanúgy szeretnek a tömeg közepében lenni. Inkább olyanokkal törekszünk, hogy tudjanak mozogni, vagy például, hogy legyen számukra is használható mellékhelység. Ilyenekben dolgozunk együtt velük. A mozgássérült vendég, akinek segítségre van igénye, nyilván ő nézi ki, hogy mikor hova szeretne menni, azt jelzi az egyesületünknek, regisztrál, és mi pedig az igényeit továbbítjuk az önkéntesek felé, és akkor így tud eljutni az önkéntes segítségével a koncertre. Tehát mi nem szervezünk semmit, hanem pontosan ez a célunk, hogy a mozgássérült fiatalokat gyakorlatilag becsatornázzuk a budapesti éjszakai és koncert életbe. Van egy zárt Facebook csoportunk, és a Dori vagy a Teó, ugye az egyesület vezetői, kiírják, hogy van ez is ez a koncert, vannak jelentkezők, és hogy ennyi önkéntes kéne, és akkor sorba szépen alatta mi jelentkezünk, és akkor a Dorék kiválasztják. Van olyan, hogy éppen nem jó, de amikor jó, akkor persze olyan nincsen, hogy inkább elmegyek bulizni, hanem ha látom, hogy van koncert, akkor simán eljövök ide. Nekünk a legnagyobb buli.